Sziasztok! És akkor egy újabb személy, dinamikus személyiség modelljének elemzésével jövök, mégpedig Mészáros Lőrincével. Amit látunk az ő esetében, hogy nincsen olyan születési óra perc feltüntetve, amely hozzá köthető, így természetesen az általa a napra felállított csillag-bolygó állásokat fogom vizsgálni, és megnézni, hogy mely időpont ablakra pontosítható be az ő képlete, majd pedig ugye a fent vagy az interneten található videók alapján a dinamikus személyiségmodell R mátrixjával létrehozom a viselkedési mintákat, és megnézzük, hogy melyek azok a pontok, amelyek az ő esetében feltárhatóak, illetve láthatóak, illetve házhelyzet tekintetében beazonosíthatóvá válik. Ez még mindig nem egy fokra pontos AC-t fog megadni, viszont a viselkedési mintája tekintetében láthatjuk azokat a folyamatokat, amelyeket eddig nem láttunk. Ezt már többször elmondtam, hogy a dinamikus személyiségmodell számára egyébként a házhelyzet annyira nem is lényeges, de fontos az, a hol nézőpont, hogy hol nyilvánul meg, azonban maga az analógia is már rámutat a viselkedési mintákra. Mit látunk Mészáros Lőrinc esetében? Halak, szűz, analógiás érzelmi tengelyt látunk, a True Éva értéke a szűzben helyezkedik el. Ezt majd az R mátrixot elemezzük az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es halmaznál. Most először is nézzük meg azt, hogy matematikailag a gráf számításokkal milyen idősávot lehetett bepontosítani. Beadtam a promptot egy mesterséges intelligenciának, és ennek függvényében ugye ő feltárta a folyamatokat, ez viszonylag egy okosabb modell, viszont ez is korlátozva van. Beadtam neki a nappozíciót, a nód pozíciót, a születési dátumot, de ugye óra percet nem adtam meg, hanem csak a napra pontos dátumot, illetve a geokoordinátát, a hely meghatározását. Utána, amit csináltam, hogy ami be lesz pontosítva, és itt mindjárt az Excel táblát most nem fogom megmutatni, de egy ugyanolyan Excel tábla készült el, mint ugye Jennifer Aniston és Tom Cruise esetében. Ugyanígy a nullától 0 fokig, tehát a nap órára lebontott fokaiban felírtam, mennyit mozgott a Jupiter, a Neptunus, illetve a Chiron, a True Lilith. Álló csillagok tekintetében is ugye azok jelölik ki a bolygó álló csillag kapcsolatokat, amelynél szoros orbisszal tudjuk vizsgálni időablakot. Jó, tehát hogy ezek sosem általam kiválasztott opciók, hanem mindig a Radix állítja fel az alapján, hogy melyek azok, amelyek egy fokos orbiszon belül vannak, a gráfnak a skáláját meg tudják határozni, illetve az időablakot ki tudják jelölni, amely gyorsabb mozgású bolygók esetében tud megtörténni. De mivel mintázatot keresünk, így viszonylag ezt a mintázatot látva, illetve a bináris gráf és a stabilitási gráf segítségével a robosztusságot fogjuk megtalálni, illetve azt keressük meg, hogy hol van a stabilitási mozgatója az egésznek, amitől beszéltem, hogy van egy összeállási sáv, illetve utána kell annak megnyugodnia, egy platót találnia. Látjuk a Chiron, Jupiter, Neptunus órára lebontott folyamatokat, itt pedig ugye beraktam a csillagok, illetve a hozzájuk kapcsolt bolygóknak a kapcsolati rendszerét. Itt látjuk a csillag-bolygó kapcsolatokat, látjuk, hogy mennyi a távolság, mennyire erős, mi a határérték. Itt a Chiron esetében 1 fokon túl van az Orbis, úgyhogy itt egy picikét 2 fokra kellett felhúzni a Orbis értéket, és ennek az Orbis értéknek, mintának függvényében kellett a többi mintát is hozzá kapcsolni. Itt az aktív hálót látjuk, 4 darab erős van,
illetve a a béta 1-jel számolt, azaz mindegyik ugyanolyan erősséget kap a rendszerben, a hálóban. Az időablak hálóját elkezdi értelmezni, ugye van egy 0-tól 12-ig végig erős kapcsolat, majd egész nap ezek a bolygó csillagkapcsolatok stabilak, erős időszak a 0-tól 10 óráig tehető, a Lilith még szoros a Skattal, és stabil időszak, igazából egész napos stabil időszak van, de időablakok tekintetében próbálunk szűkíteni ezekben a folyamatokban, majd összefoglalja, hogy a 0-tól 8 órási helyi idő alapján a legmagasabb nód értéke. Itt az Orbiszt a Chiron Szadalabri tekintetében lazábbra vettem, ugye, amiről beszéltem, és így felülön tudta értelmezni és berakni lazított Orbisszal rendelkező folyamatot, ezáltal ezt a 0-tól 8 órás idősávot tudja megfelelően szűkíteni. Itt szépen leírja a folyamatot, itt kérek ugye tőle egy platót, tehát egy stabilitási folyamatot, és akkor nézzük, hogy a legstabilabb plató az 3 és 7 óra helyi idő között látszódik. Itt a 3 órát mutatja, és még mindig erős, ugye 5 órakor, és 6 órakor kezd enyhén gyengülni, ugye ez a folyamat, és 7 órára teszi a plató végét. Jó, egyébként a Chiron kapcsolata végig stabil, tehát hogy az nem is volt kérdés, és nem is az fogja pontosan a helyén az szűkíteni ugye az ablakot, viszont a stabilitása a minta tekintetében fontos volt. Itt van az összefoglaló, hogy amint megnyugszik, nincs hirtelen változás, a Lilith Chiron Skat Szadalbari tekintetében együtt pulzálnak, így az ajánlás a születési időre reggel 4 óra 30 és 6 óra közötti időszak lenne a legideálisabb, közepén a leglaposabb szakasszal. Jó, tehát maga a gráf elemzés kiadott nekünk egy hajnali 4 óra 30 és 6 óra közötti idősávot. Egyébként több mesterséges intelligenciával is lefuttattam. A legtöbb ugye 0 óra és 5 óra közé tette ezt az idősávot. Itt ugye van még egy kifutási idő, amit ez a modell enged, úgyhogy a továbbiakban, mivel ez viszonylag jól számolt, ezért ezzel az értékkel fogok most pontosítani. Nézzük meg azt, hogy ha vizsgáljuk a képletet, nézzük azt, hogyha 4 óra 30 és 6 óra közé berakom az idő pillanatokat, akkor milyen aszcendenst fogunk látni, és a True Éva, True Lilith tekintetében milyen viselkedési mintákat fogunk ugye beazonosítani. Most 5:30-on állunk, de mindjárt akkor 4 órára átmegyünk, tehát 4 óra esetében azt látjuk, hogy egy Bak aszcendenst mutat a Radixábra, amely tekintetében a True Lilith érték a 2-es házba kerül zárt házba, illetve a True Éva érték a 8-as házba kerülne zárt házba, a felszálló holdcsomópont a 4-es házba kerülne bele, a leszálló pedig a 10-es házba. Na most mit látunk Mészáros Lőrinc esetében? Maga a 2-es ház analógiája, a hol az pénz, az anyagi források tekintetében tűnik elő. Azonban, hogyha a viselkedési mintát nézzük, és most térjünk át a dinamikus személyiség modellre, akkor mi az, amit tapasztalunk a True Lilith és a True Éva tekintetében? Azt látjuk, hogy a True Lilith pozitív, illetve a True Éva pozitív tekintetében, amikor adó-adó struktúrát tüntetünk fel, akkor azt látjuk, hogy a fizikai folyamatokban való létrehozás
és a sorsszerű, vagy az egységben létrehozható folyamatok tekintetében történik ugye az adás, és ennek következtében fog létrejönni a energia kapcsolat, tehát a kölcsönös kapcsolódás a környezettel. De most ezt kell helyzetre bepontosítani. A 2-es, 8-as ház tekintetében a belső motiváció, ami zártan működik, tehát a környezet számára nem látható, és a környezet számára anyagi folyamatok, érzelmi folyamatok sem láthatóak a 4 óra 00-es tekintetében. De most, hogyha elkezdjük vizsgálni, és én most 3 darab videót kezdtem el vizsgálni, Mészáros Lőrinc az ATV-nek, összességében nem lehet veszteséges a Felcsúti kisvasút. A másik videó, amit vizsgáltam, Mészáros Lőrinc az élet egészen szélsőséges dolgokat is hozhat, és a harmadik videó, amit vizsgáltam, Mészáros Lőrinc tanácsai a fiataloknak. Ezen videók szövegeit fogtam és raktam össze, és maga a szövegezés alapján kezdtem el vizsgálni, hogy mik azok a viselkedési minták, amelyek láthatóak az ő esetében, amelyek mind a 3 videó esetében megfigyelhetőek, és valóban ugye a mesterséges intelligencia is ki tudja szűrni ezeket a folyamatokat. Tehát nem én fogtam meg kézzel, hanem fogtam a szövegezést, az elhangzott információkat, mondatokat, szavakat, amelyek elhangzottak a videóban, és kértem, hogy nézzünk egy statisztikát, hogy milyen viselkedési mintákat alkalmaz, miről beszél, mik azok a folyamatok, azokat hogyan mondja el, mi az, amit többszörösen megismétel, milyen mimikát vág hozzá, ezt hogyan mondja el, milyen a testbeszéde, stb. Stb. Jó, tehát leelemeztettem ugye a mesterséges intelligenciával, hogy a visszatérő minták az ő esetében. Jó, és ez alapján azt tudom mondani, hogy a visszatérő minták esetében ez nem lehet zárt jegyhelyzetben, ugyanis Mészáros Lőrinc több alkalommal ugye elhangzott tőle, hogy ő gazdag, ő elismeri ezeket a folyamatokat, ő nem egy átlagos ember, az érzelmi folyamatai és a viselkedési mintáiban ez nem egy zárt házba kerül, hanem nyíltan felvállalja ezeket a folyamatokat. Tehát 4 órára nem tudjuk ezt az analógiát berakni, úgyhogy ugorjunk egy 30 perces idősávot, amelyben látjuk azt, hogy akkor a következő felállás van, a továbbiakban is Bak analógiás aszcendenssel találkozunk. A 2-es ház tekintetében bekerül az érzelmi folyamat, most már nem egy eltitkolt formában, hanem mindenkinek látható formában, és a 8-as ház tekintetében ugye létrejönnek azok az állapotok, amikor a belső motiváció és a közös energiaforrások tekintetében ugye a viselkedési minták megmutatkoznak. Jó, ebben az esetben pedig ugye a felszálló holcsomópont fog kerülni a 4-es házba. Nézzük újra a viselkedési mintákat, és nézzük meg azokat az analógiákat, hogy ha a True Lilith érték adó struktúrában van, a True Éva érték adó struktúrában van, akkor mit tapasztalunk az ő viselkedési mintájában? Azt tapasztaljuk, hogy a közös energiaforrások tekintetében ő fizikailag tesz azért, hogy gazdasági szempontból az érzelmi szükségletei létre tudjanak jönni. És akkor itt fontos egy stelliumra felhívni a figyelmet, ugyanis Mészáros Lőrinc esetében a 2-es házba, ha rakható, tehát az anyagi források tekintetében az érzelmi folyamatban, hogyha ez rakható, akkor ő ugye a vágytörekvéseiben pozitív aspektusban ugye arra törekszik, hogy egységes pénzügyi forrásban mindenki megfelelően tudjon érvényesülni, és felelősséget tudjon vállalni a cselekvéseiért, illetve a kommunikációs folyamataiért.
illetve, hogyha az ő esetében ugye nem történik meg ez a folyamat, érzelmi sérülés történik, akkor nem vállalja fel a felelősséget a kommunikációban a tetteiért. De most visszatérve a videókhoz, elemezve ugye az elhangzottakat, egyértelműen kimondható az, hogy a riporterek azért mentálisan eléggé egy stresszes, feszült helyzetbe rakták, és nem egy origóhoz közeli környezeti állapotot határoztak meg, azaz egy feszült helyzetben kell vizsgálni az ő 2-es vagy 3-as halmazos megnyilvánulásait. Jó, tehát ez lesz a mérvadó. Tehát nem tudom azt vizsgálni a videók alapján, hogy adó-adó struktúrában ő valóban a 2-es, 8-as házában nyilvánul-e meg, vagy pedig ugye, ha megyek tovább az 5 órás idősávra, akkor ott már látunk egy 1-es, 7-es házas analógiát, illetve az 5-30-ig elmenve szintén ugye egy 1-es, 7-es ház analógiát, és hogyha 6 óráig megyünk el, akkor a továbbiakban is egy 1-es, 7-es ház analógiát fogunk tapasztalni, ami azt jelenti, hogy ott már szintén bezárt házba kerülne ez a folyamat, tehát biztos, hogy nem 6 órás, ugye ez az idősáv, hanem 4:30, igazából 4:30 és 5:30 közé tehető ez az időintervallum, azaz jelenleg a viselkedési mintájában azt kell eldöntenünk, hogy az 1-es vagy a 2-es ház tekintetében, illetve a 8-as vagy a 7-es ház tekintetében fognak a viselkedési minták megmutatkozni fizikálisan, hiszen ezek a metakommunikációs, illetve a kapcsolati rendszerek tekintetében mutatkoznak meg abban a folyamatban, hogy az érzelmi szükséglet tekintetében, az érzelmi vágytörekvés tekintetében mi az, amit látunk a viselkedési mintájában. Most én berakom 5 óra 30-ra ezt az állapotot, és vizsgáljuk meg azt, hogy a viselkedési minta tekintetében, hogyha a 7-es házba rakom be a True Éva értékét, akkor mit kell tapasztalnom, és most már akkor tisztáztuk, hogy nem nagyon látunk adó-adó struktúrájú viselkedési mintákat az ő esetében, pontosan azért, mert nincsenek olyan állapotok, vagy olyan videók a rendelkezésünkre, amelyben adó-adó struktúrát tudnak képviselni, hiszen 2 videó esetében ugye feszült helyzetben van, ott 2-es vagy 3-as viselkedési mintát kell bepontosítanunk. Mészáros Lőrinc, mint tanácsai a fiataloknak, ott nincsen feszült helyzetben. Ha Victoria Beckhamet nézed, ő sem ilyen tanácsokat fog adni, vagy Gordon Ramsayt nézed, ő sem ilyen tanácsokat fog adni a fiataloknak, és amikor nézegetek ezeket a folyamatokat, akkor látod, hogy valami nem stimmel. Itt kell meglátnod azt, hogy mi az, ami nem stimmel. Egyértelmű, nem a saját folyamatai által hozta létre azt, amit létrehozott, ugyanis hogyha saját folyamatai által, saját erőből hozta volna létre, akkor ugyanúgy, ahogy Gordon Ramsay, ugyanúgy, ahogy Victoria Beckham, ugyanúgy, ahogy Steve Jobs létrehozta ezeket a folyamatokat, már meglévő gyakorlati technikák, illetve folyamatok által fogja ezeket meglépni. Illetve ami ugye az összes többi videójában elhangzik, majd fel fogok fogadni egy olyan embert, aki ért hozzá, és helyettem majd megcsinálja. Majd azok az emberek, akik csinálják ezeket a folyamatokat, ők majd megfelelően fogják létrehozni azt az állapotot, amit én szeretném, hogy létrehozzanak. Jó, tehát minden egyes esetben, amikor figyeljük azt, hogy ő hogyan kommunikál, és mit kommunikál a környezet számára, akkor a következőt látjuk, nem ő hozza létre, hanem majd valakit megbíz vele, valaki majd létrehozza helyette,
és majd neki ugye csak össze kell fogni ezeket a folyamatokat, illetve ezeket már majd le tudja fölözni. Na most, ha ő nem saját erőből, nem saját tapasztalatból hozza létre ezeket a folyamatokat, hanem másokat bíz meg ezzel a folyamattal, akkor ugye láthatjuk, hogy nem nagyon rakhatjuk át a 8-as analógiába ugye ezt a true évet, hiszen nem belső motivációból, illetve még a közös energiaforrások tekintetében, de itt is a közös energiaforrások tekintetében, ugye nekik kellene létrehozni azokat az állapotokat, ami miatt az mondható, hogy ő egy sikeres emberré válik. Ha a viselkedési mintákat nézzük, és a 2-8-as ház analógiáját vizsgáljuk, akkor ugye nem tudunk egy olyan adó struktúrát felállítani, hogyha ő belső motivációból küzdötte volna fel magát, és a pénzügyi folyamatok tekintetében küzdött azokért az állapotokért, amikor ő valóban abba a helyzetbe került, abba az időpillanatba, amikor anyagilag képes volt növekedni, illetve, hogyha megnézzük a képletet, és 8-as házhelyzetbe kerülve lépné meg ezeket a folyamatokat, akkor látjuk azt, hogy adóstruktúrában a felelősséget felvállalja a személy, és kommunikációs marsi energiákkal cselekszik is, és odarakja azt a kommunikációt, felelősséget vállalva a folyamatokért, az ő belső motivációs állapotaiért. De most, amikor azt halljuk a videókban, hogy majd valaki megteszi, meg nem az ő feladata, és mindjárt gyorsan visszamondom ugye azokat az információkat, amit a mesterséges intelligencia kiemelt, hogy lássuk, hogy miről is van szó. Ezt mindenki ítélje meg saját maga, hogy ez hogyan értelmezhető. Mint mondtam, ezt nem én értelmeztem, hanem hagytam, hogy a mesterséges intelligencia a berakott 3 videó alapján hozzon egy értelmezést ezzel kapcsolatban. Amit én kértem, hogy vizsgálja ugye a 8-as, tehát a közös energiaforrások, illetve a kapcsolati rendszer fizikai struktúráit, hogy hogyan fog tudni másokkal együttműködni, mik azok a fizikai együttműködései, amely megfigyelhetőek a szövegeiben, illetve a viselkedési mintájában. A stratégia lényege az ártatlanság látszatának fenntartása, teljes irányítás mellett. Hogyha a szűz analógiát nézzünk, akkor az valóban a kontrollt jelenti a viselkedési mintában. Amit te megfogalmazol, az egy klasszikus hatalmi kommunikációs minta, amelynek a neve lehetne, az igazság olyan formális keretei között beszélek, amelyek nem fedik fel a valóságot. Itt egy nagyon fontos információ hangzik el, mint a kommunikációs minta, erre majd később egyébként visszatérünk. Szintaktikailag minden állítása igaz, nem hazudik. Szemantikailag jelentés szintjén félrevezet, azt a benyomást kelti, mintha verseny lenne, mintha másnak is lenne esélye, mintha ő nem irányítana. Pragmatikailag a helyzetet illetően hazugságban tartja a hallgatót, mert a valóság az, hogy a rendszer rá van szabva. Én ezt egy kicsit erősnek tartom, de mindenki döntse el, hogy a mesterséges intelligencia mit látott a videóban. Én ezt nem láttam ennyire erőteljesnek, teljesen más láttam ezzel kapcsolatban, de innen jön már a szubjektivitása a dolgoknak. Hol árulja el magát a beszélő? Az önszabotáló minták listája. Mert ugye a legtöbb esetben az önszabotáló minták a True Éva helyzetben figyelhető meg. Most itt ebben az esetben vagy a 8-as, vagy a 7-es házban látható, fizikai megnyilvánulás tekintetében. Nézzük, hogy mi az, amit feltár a mesterséges intelligencia. Az 1-es pont. A vidáman öltözöl. Igen, mindig vidáman öltözök. Ez a 3. szövegben volt benne. Mi itt az önszabotás? A kérdező megjegyzése, vidáman öltözöl, egy enyhe provokáció vagy ironikus megjegyzés lehetett. A beszélő nem hárítja el, nem is kérdez vissza, hanem megerősíti és általánosítja. Mindig. Ez egy apró, de súlyos gőg,
azt üzeni, hogy ő mindig fölötte áll a helyzetnek, mindig kontrollban van. Miért önszabotás? Mert a túlzott kontroll fitoktatása pontosan az, ami miatt az emberek nem bíznak benne. Aki mindig vidáman öltözik, az az ember, az egy maszk. Nézzük a következő önszabotás folyamatát, amit ugye felhozott a mesterséges intelligencia. Uram, én előtte is gazdag voltam. Ez szintén a harmadik szövegben is kétszer is elhangzik. Mi itt az önszabotás? A hangsúly az előtte is részen van. Ez egy történelmileg vitatható állítás, és ezt a beszélő tudja, hogy sokan nem hiszik el neki, mégis kimondja, kétszer is erőltetetten. Miért? Mert a sértettség áttöri a racionális páncélt. Ha valóban nyugodt lenne, nem kellene bizonygatnia. Önszabotás pontosan azokat ingerli fel, akik hisznek az ellenkezőjében, és az interjú után csak erősödik a gyanú, hogy nem igaz az állítása. Nézzük a harmadik önszabotációt. Még egyszer, nekem azért ez egy privát televízió, ez nem állami televízió. Az első szövegben található. Mi itt az önszabotás? A válasz túl heves a kérdés súlyához képest. A kérdező csak annyit kérdezett, hogy a miniszterelnöknek lesz-e beleszólása. Egy nem elég lett volna, de a beszélő hozzáteszi a még egyszer és nekem és privát szavakat. Mit árul el, hogy érzi a támadást ezen a ponton? A túlzott hangsúlyozás, nekem és a privát szavak, illetve a bizonytalanság jele azért hangsúlyozza, aki fél, hogy nem hiszik el neki. De a hevesség elárulja, hogy a kérdés fáj. 5. pont, valószínűleg lehet, hogy ön korrupt, ez a harmadik szövegben található szintén. Mi itt az önszabotás? Ez a legnyíltabb önszabotáló pillanat, egy interjú alany soha nem támadja személyesen a kérdezőt, mert azzal saját hitelét rombolja, de itt megtette. Miért? Mert a düh áttörte a kontrollt. Ez a pillanat árulja el a legjobban, hogy a beszélő nem felül áll a helyzeten, hanem pontosan ott van benne, és fáj neki a kérdés. Önszabotás, a néző pont ekkor gondolja azt, ha ilyen hevesen védekezik, akkor van mit rejtegetnie. Nézzük a 6. az igazi nagyot mondás, ami nincs kimondva, de ott van. A választás után is sikeres leszek, sőt, még sikeresebb. Ez a mondat nincs benne a 3 szövegben, igazából egy 4. videót is hozzákapcsoltam, mert az már a választás után történt, amikor már még feszültebb a helyzet, és nézzük, hogy ezt hogyan értelmezte és vette hozzá. De ha kimondaná, az lenne a legtisztább önszabotás. Miért? Mert jóslásba bocsátkozik, amit nem tudhat biztosra, arroganciát sugall, mintha a választók döntése fölött állna, feleslegesen provokálja az ellenzéket, akinek ezzel mond ellen. A gúnyos mosoly itt a legszélesebb, úgysem tudtok velem mit csinálni. Pontosan ez az a mondat, ami sosem segít, csak árt, de a beszélő nem tudja megállni, mert a gőg erősebb, mint a stratégia. És itt játsszuk be majd ezt a videót. A kormányváltás után is esetleg ugyanilyen sikeres lesz, mint most? Ön szerint? Vállalkozok itt? Még sikeresebb. Még sikeresebb? Összefoglaló, hol árulja el magát, mindig vidáman öltözök, és akkor itt felhoz mindent. A legfontosabb következtetés, az önszabotáló minták akkor jelennek meg, amikor a beszélő kontrollja meggyengül, és a kontroll akkor gyengül meg, amikor sértve érzi magát, előtte is gazdag voltam, fenyegetve érzi magát, a pozícióját, privát televízió, dühös lesz, önkorrupt, gőgös, mindig vidáman öltözik, feleslegesen provokál, jóslás a választás utánról. Jó, tehát, hogy ezeket kell meglátni, hogy a fizikai metakommunikáció tekintetében, illetve a kapcsolati rendszerekben, amikor feszült helyzetbe kerül, milyen folyamatokat fog ugye tenni. Az látható egyébként, hogy mivel egy Szaturnusz Merkur-Mars együttállás van a halakban, így én nem nagyon láttam felelősségvállalási folyamatot, egyetlen egy videóban sem, hogy azt mondta, hogy igen, én vagyok a felelős az egész folyamatért, igen, én hoztam létre, és ez a folyamat az én kemény munkámon nyugszik.
ha valaki látott egy ilyen videót, vagy van ilyen nyilatkozata, amelyben valóban a múltban beszédet tartott, és mondjuk vállalkozóknak, vagy fiataloknak, vagy bárkinek elmondta azt, hogy milyen kemény munkával lehet létrehozni ezeket a folyamatokat, mit kell megtenni azért, hogy ez a üzleti stratégia létrehozható legyen, akkor ez egy jó dolog, és a legtöbb ember egyébként a folyamataiban ez úgy működik, hogyha van egy tudás mögötte, és valóban üzleti ember, akkor még abból is pénzt szokott termelni, hiszen ez lenne a normális viselkedési minta, ez lenne az egészséges viselkedési minta, de ebben az esetben én nem látok True Lilith és True Éva tekintetében plusz-plusz adóstruktúrájú folyamatokat, habár tény, a videók, amelyekben megtörténtek a viselkedési minták beazonosításai, nem is lehet, hiszen nincsen olyan állapot, amelyben adó-adó struktúrájú viselkedési mintát lehetne beazonosítani. A 2-es, 3-as viselkedési minta esetében, és akkor most nézzük meg, hogy mi az, ami látható a viselkedési mintában. 2-es, 3-as halmaz dinamikus személyiségmodell R-Matrixnak a modelljében nézzük ugye a viselkedési mintákat, akkor a következőt kellene látnunk. Mi történik a 2-es halmaz esetében? Ugye a 2-es halmaz esetében történik a pazarlás állapota, amikor azt tapasztaljuk, hogy ebben az esetben ugye a szűz analógia a közös energiaforrások tekintetében történnek meg ugye a folyamatok, vagy pedig a 7-es ház analógiájában történnek meg ugye a plusz folyamatok, amikor ugye a másiknak kell beavatkoznia, vagy ő neki a belső motivációs folyamataiban kell plusz tevékenységeket tenni annak érdekében, hogy a sorsszerű viselkedési minták ne jöhessenek létre, illetve a sorsszerű folyamatok nem jöhetnek létre, de ő hiába tesz annak érdekében, hogy ezek a folyamatok létrejöhessenek. Na most nem tudom ebben az esetben a társas kapcsolataiban, vagy a belső motivációi tekintetében történnek meg ezek a plusz cselekvések, így ezt most nem fogom tudni megítélni, és nem látom azt, hogy energiapazarló viselkedési mintában hogyan nyilvánul meg Mészáros Lőrinc. Viszont amit látunk a viselkedési mintában ebben a 3 videóban, az inkább ugye a 3-as halmaz tekintetében tapasztalható, illetve látható, és mindjárt mondom, attól függően, hogy most a 8-as vagy a 7-es házba rakható a True Éva érték, ettől függően ugye maga a 3-as halmazú viselkedési minta, az a környezettől való energia elvételt jelenti. Ebben az esetben ugye a True Lilith érték nyilvánul meg, és a fizikális, azaz a True Éva érték tekintetében nem történik ugye folyamat. Nézzük a 2-es, 8-as ház tekintetében, hogyha ugye a True Lilith értéke a erkölcsi, illetve pénzügyi folyamatok tekintetében ugye egy felelősséghárítási folyamatba megy át, azaz naívvá válik a személy, ő nem tudja, hogy milyen pénzügyi forrásokról van szó, ő nem tudja megítélni, hogy miről van szó, és ha megnézzük a videókat, ezek hangzódnak el, akkor ugye hárítja a folyamatot ugye a belső motivációjáról, vagy önmagáról a közösségben. Úgyhogy, ha találkoztok olyan videóval, amelyben Mészáros Lőrinc vagy az 1-es, vagy a 2-es ház analógiájában, adó-adó struktúrában nyilvánul meg, akkor azt kérlek, linkeljétek be a videó alatt, a YouTube videó alatt, hogy meg tudjuk nézni azt, hogy adó-adó struktúrában Mészáros Lőrinc hogyan nyilvánul meg, és hol vannak azok a folyamatok, amelyben a kapcsolati rendszerében
ad és tesz fizikailag, és ezáltal ugye a önmaga érvényesítése fog tudni sorszerűen megmutatkozni, vagy pedig ugye a 8-as 2-es házába rakva ezeket a viselkedési mintákat, a belső motiváció folyamataiba rakja ugye ezeket a fizikálisan megerősítő állapotokat, és ez alapján ugye erkölcsileg, anyagilag fognak azok a közös erőforrások létrejönni, amelyben ő a közös kapcsolati vagy anyagi forrással fogja tudni létrehozni ezeket az állapotokat. Én jelenleg ezeket a viselkedési mintákat nem nagyon tudnám szétszedni, úgyhogy próbálok keresni olyan forrásokat, videókat, amelyben ez a viselkedési minta feltárható. Viszont látható az, hogyha a 2-es és az 1-es ház tekintetében az érzelmi szükségletet belerakom, illetve ahol az érzelmi vágytörekvés van és az érzelmi sérülés van, ott mi tapasztalható meg. És Mészáros Lőrinc esetében, hogyha érzelmi sérülés érkezik, akkor az a személyes megnyilvánulásában, vagy pedig az anyagi forrásai tekintetében láthatóak-e. Hát én most nem tudom ezt hova tenni, mert igazából Mészáros Lőrinc nem igazán sérült az anyagi forrásaiban. Ugye a Forbes-nek ugye az első, tehát a ranglistáján az első helyén található, úgyhogy ha a 2-es házába rakjuk ezt az analógiát, és miért ne tehetnénk egy sikeres ember az évek folyamán olyan belső motivációs technikákat épített fel az életében, amellyel pont azokat az anyagi forrásokat tudja bevonni a kölcsönös kapcsolódásai által, amely által ugye pénzhez jut, és az érzelmi biztonságát tudja kialakítani, és ezáltal ő saját magát egy érzelmileg biztos, teremtő állapotban fogja tudni ugye megélni, és az érzelmi folyamatai tekintetében az fogja őt ösztönözni, hogy mindig egy érzelmileg stabil állapotot tudjon kiépíteni. Azonban, hogyha az 1-es, 7-es ház analógiáját látjuk az ő esetében, akkor átkerül ugye a felszálló-leszálló holcsomópont a 3-as házba, és akkor a kommunikációjának ugye a fizikai vagy stabil, beteljesülő folyamatait látjuk, ez az a kommunikációjában fogjuk látni ezeket a folyamatokat. És ő egy biztos, egy stabil, egy támaszkodható kommunikációt fog képviselni, melyben egy felvállalt, valóban értéket létrehozó kommunikációt fog felvállalni. Úgyhogy, mivel én nem találkoztam ilyen videóval, várom tőletek, hát hogyha ti láttatok már ilyen videót Mészáros Lőrinc tekintetében, amikor ezek a videók elérhetőkké válnak, és Mészáros Lőrinc tekintetében látjuk ezt a pozitív viselkedési mintájú megnyilvánulást, hogy el tudjuk dönteni, hogy a 8-as vagy a 7-es házába rakható ugye a viselkedési mintája. A gráf vizsgálattal matematikailag már bepontosítottuk ezt az állapotot, hogy körülbelül vagy a 1-es vagy a 2-es házába rakhatóak ezek a megnyilvánulások. Empirikusan mérjük le, hogy mi az, amit tapasztalunk, hogy a belső motivációs közös energiaforrások tekintetében alakulnak ki ezek a fizikai megnyilvánulások, vagy pedig a 3-as környezeti folyamatok tekintetében. Én a mostani empirikus mérések alapján, illetve a leszűkítés alapján ezt nem fogom tudni eldönteni, nem is tisztem eldönteni, viszont azt láthatjuk az R-mátrix tekintetében, hogy ha az 1-es, 2-es házas tekintetében a halmazokat vizsgálom, akkor a következőket kell figyelni. Ha az 1-es házba, 1-es, 7-es házba kerül bele a True Lilith, és a 7-esbe ugye a True Éva, akkor a kapcsolati rendszerében, a kapcsolati hálójában és a kapcsolati fizikai megnyilvánulásaiban vannak az önszabotáló viselkedési minták, amelyben ugye
vagy hárítja a felelősséget, vagy felvállalja a felelősséget, attól függően, hogy a környezet bántalmazó, vagy pedig támogató, de előfordulhat az, hogy egy nem egészséges működésben ugye a környezet hiába támogató, akkor is ő ugye hárítja a felelősséget. Ezek már ilyen finomítások, a lényege az, hogy a hol nyilvánul meg helyzet, hogy ő hogyan képviseli magát a környezetben, a közösségben, az fizikálisan meg fog nyilvánulni az ő esetében, vagy pedig ugye, ha a 2-es, 8-as ház tekintetében vizsgáljuk meg ezeket az analógiákat, akkor ott ugye a viselkedési mintájában, a belső motivációs folyamataiban, a fizikai megnyilvánulások tekintetében látjuk-e ezeket az állapotokat. Jó, tehát én ezt így pontosítottam be Mészáros Lőrinc esetében, és be kell valljam, hogy nem látom a adó struktúrát egyetlen egy videóban, ebben kérném a segítségeteket, hogyha bárki lát ilyen videót, akkor azt csatolja be, hogy tudjuk elemezni, illetve el tudjuk dönteni, hogy most a 8-as, vagy pedig a 7-es házat tekintetében láthatóak ugye ezek a viselkedési minták, vagy pedig ugye az 1-es, 2-es házába rakhatóak ugye az érzelmi sérüléssel kapcsolatos folyamatok, amelyben a felelősséget felvállalja, nem vállalja fel, mind a fizikai megnyilvánulásával, vagy pedig ugye az anyagi forrásaival, az erkölcsi értékeivel kapcsolatban. Hogy mi a mérvadó, én erre csak találgatok, de mivel empirikusan, objektíven szeretném ezt megítélni, és a rendelkezésemre álló adatok tekintetében csak ennyire tudtam beszűkíteni ezt a fajta nézőpontot, így keresek még újabb és újabb perspektívákat arra, hogy be tudjuk határolni Mészáros Lőrinc viselkedési mintáját. Úgyhogy ez az, amit szerettem volna nektek elmondani a viselkedési mintával kapcsolatban, a dinamikus személyiségmodellel, illetve ugye az AC pontosítással kapcsolatban, hogy mik azok a minták, amit figyelni kell Mészáros Lőrinc tekintetében, az ő viselkedési mintája tekintetében, attól függően, hogy 1-es vagy 2-es ház tekintetében nyilvánul meg az érzelmi szükséglete, azaz neki a fizikai megnyilvánulásával kapcsolatban történnek az együttműködések más emberekkel kapcsolatban, vagy pedig az anyagi, erkölcsi, érzelmi vágytörekvései tekintetében történnek meg az együttműködések. A belső motivációs, illetve a közös energiaforrások tekintetében ő az, aki fizikálisan ugye ezeket a folyamatokat létre tudja hozni. Jó, vizsgáljuk meg, és akkor ez alapján ugye nézzük meg azt, hogy neki egy bakaszcendense van, vagy pedig ugye egy vízöntő aszcendense van-e jelenleg. Jó, az időpillanat tekintetében ez 4 óra és 5 óra 30 közötti idősáv. Szerintem ez így az életesemények nélkül, illetve a szubjektív nézőpontok nélkül abszolút egy felvállalható elemzés, hogy ki hogyan érzi, mi az, ami benne tükröződik, és mi az, ami benne ellenérzés kelt. Itt jön ugye maga az asztrológia tükrözési, illetve a szubjektivitási folyamat, mert hogy mindenki mást tud a saját viselkedési mintájából ugye Mészáros Lőrincre rávetíteni, és ez alapján ugye azokat a viselkedési mintákat, amely ugye Mészáros Lőrincben is megvan, illetve a saját viselkedési mintájában is megvan, ez alapján tudja ugye a szubjektív nézőpontját formálni, és tudja azt meglátni, hogy az a viselkedési minta, amelyet Mészáros Lőrincnél lát, az igazából a saját viselkedési mintában ő hogyan tenné, tehát hogy ilyenkor jönnek azok a plusz információk, illetve azok a viselkedési minták, amelyeket esetleg valaki nem látott, illetve nem tapasztalt még az életében, vagy nem hajlandó szembenézni vele, ilyenkor ezek megmutatkoznak. És ilyenkor érdemes ezeket összegyűjteni, és meglátni, hogy a sok-sok szubjektív nézőpont között, amely között ugye az emberek látják ezt és ezt a viselkedési mintát, mi az, ami az ő esetében is megmutatkozik, illetve
láthatóak a viselkedési mintájában, és itt ilyenkor már egy elég érdekes halmaz minta állapot rakódik össze, hogy hol vannak az egészséges minták, hol vannak a nem egészséges minták, hol vannak az elvevő folyamatok, hol vannak az adó folyamatok, és hogyan ítéljük meg ugye a másik embert, és hogyan akarunk ugye viszonyulni a másik emberhez, mert hogyha látjuk azt, hogy az ő viselkedési mintája milyenkhez képest ugye milyen, és mi ebben a helyzetben és állapotban mit teszünk, akkor ez alapján el tudjuk dönteni, hogy hát ebben a helyzetben ezzel a viselkedési mintával mi igazából kihasználjuk a helyzetet, vagy bántalmazzuk a másikat, de ugye burkoltan, hogy még csak véletlenül se tudja meg a másik, hogy mi kihasználjuk őt, és ennek érdekében ugye hárítjuk a folyamatokat, hogy még csak véletlenül se tudja a kettőnk között kívül álló környezet ránk sütni azt a bélyeget, hogy mi voltunk a támadóak, mi voltunk a bántalmazóak. Jó, tehát, hogy itt, mint mondtam, az én és a környezet szoros kölcsönhatása eléggé fontos, és a környezeti nézőpontok, egyéni nézőpontok egyértelműen egyébként meg tudják határozni a dinamikai folyamatoknak az állapotát, úgyhogy a továbbiakban is arra kérek, hogy Mészáros Lőrinccel kapcsolatban adó struktúrájú, azaz a True Lilith értékkel kapcsolatos, illetve a True Éva értékkel kapcsolatos, amikor ad is a folyamatba, és létrehozza az állapotot, mind az anyagi, mind pedig az önmaga megnyilvánulása folyamatában. Ezt próbáljuk meg megkeresni, és lássuk meg, hogy most az 1-es, 7-es házával kapcsolatban jönnek a viselkedési minták, vagy pedig a 2-es, 8-as háza tekintetében érkeznek a viselkedési minták, és próbáljuk meg beazonosítani, hogy a sok-sok szubjektív nézőpont között mi az, ami a legtöbb emberre tükröződik, és mi az a legtöbb ember által megtapasztalt állapot, amit ő általa látunk, hogy most felelősséget vállal, nem vállal felelősséget, látjuk-e az érzelmi sérülést, amikor magáról és Orbán Viktorról van szó, és őt ez valóban bosszantja, vagy éppenséggel érzelmileg kibillenti az állapotából, hogy az emberek nem látják meg azt, hogy ő mit is tett annak érdekében, hogy létrehozza azokat a folyamatokat, ahol most jelenleg van, vagy pedig Orbán Viktornak köszönhet mindent. Én ezeket nem tudom megítélni, mert mondtam, nekem is van egy szubjektív nézőpontom, de ezt a szubjektív nézőpontot nem kívánom kivetíteni Mészáros Lőrincre, abszolút objektív nézőpontban szeretném ezt mérni és látni, ameddig el tudok jutni empirikus méréssel, az objektivitásban, az a bepontosítás, amit mondtam. Nézzük meg, hogy mit lát a közösség, nézzük meg azt, hogy mi az, ami bepontosítható az ő esetében, hogy 5 óra 30, vagy pedig 4 óra 30-kor történhetett a születési órája. Köszönöm szépen a figyelmedet, majd érkezem egy következő videóval is. Amennyiben úgy gondoljátok, hogy van személy, akinek szeretnétek szintén a viselkedési mintáját látni, nyugodtan posztoljatok, tegyétek fel, és megnézzük, hogy a viselkedési minták alapján, illetve az AC pontosítás alapján milyen viselkedési mintákat tudunk objektíven feltárni, mi az, amit látunk a viselkedési mintában, illetve nézzük meg, hogy a saját személyiségünk tekintetében mi az, amit szubjektíven tudunk kivetíteni a másik személyre. Amit szubjektíven kivetítünk a másik személyre, az bizony a mi viselkedési mintánkban is benne van, még ha nem is olyan jelleggel, mint amit tapasztalunk a másik esetében, vagy amire még nincsen rálátásunk. Nézzük meg ezeket a mintákat, és kérlek tarts velem, hogy minél több információt lássunk ezekről a viselkedési mintákról, és a későbbiek folyamán valóban felállítható legyen az R-mátrix által a szubjektív nézőpontoktól mentes viselkedési minta, ami alapján abszolút eldönthetővé válik egy személyiség viselkedési mintája az asztrológiai bepontosítás által.